lehetszene nekünk valami nehezet is? Nagyon lenyűgöző, hogy ilyen fiatalon, ilyen csodálatosan játszol. Igazi szülők gyöngye vagy, elképesztő virtuóz volt a játék, és mindehhez vagy 14 éves. Álmaim válnak most valóra, hogy egy ilyen zsűri előtt megmutathatom tudásomat és sok évi munkámat. Majdnem ott van már. Fog ez neked menni a jövőben, biztos vagyok benne. Nagyon erős kifejezési vágy van benned. Az ilyen típusú emberek nagyon jók zenekarban. Az első 3-4 évet valaki túléli vonósként, akkor utána kötél idegeit. Meg a szomszédok. Ismerős arc. Ismerős bizony. Jó, aki vannak. Szia, Rén! Nagyon örülünk, hogy idén is részt veszel a virtuózokba. Ez sok mindent jelent, ha valaki visszajön. Tavaly is nagyon szerettünk. Ritka, hogy ennyire összhangban legyen a technikai tudás, a zenei ízlés és képzettség, és az előadói véna. Nagyon klassz, amit csinálsz. Ez különleges most is. Meghajtom a fejemet. Olyan energiával, tisztán és olyan szépen játszottál. Nagyon ügyes vagy. Csoda kis srác vagy. Ez hihetetlen, hogy mit fejlődtél tavaly óta. Mi történt? Megszületett a kis tesó. Hát gratulálunk, Isten éltesse sokáig. Akkor örömödben sírsz, ennek nagyon örülök. Hihetetlen könnyedséggel zongoráztál. Ez egy ilyen nagyon könnyű darab. Igen, tényleg nagyon jó jel, hogyha úgy tűnik, mintha könnyű lenne, és valóban úgy tűnt, de igen, egyáltalán nem könnyű. De izgulok. Ide jössz rövid nadrágba, pólóba, jó kedvre derítesz minket. Nagyon szép produkció hogy volt. Hogy érezted magad? Szuper. Nagyon izgulok. Mióta játszol egyébként? 7 éve klarinétozok. Hát ez komoly. Vagy lehet komoly. Elképesztő, hogy a mai fiatalok már, akik tehetségesek, azok mindenbe tehetségesek. Hát minden rendben van. Érződik ez, hogy ez egy nagy hang. Igen. Mindenképpen operaénekes szeretnék majd lenni. Reméljük. Támogatom.